Most már jogerősen eldőlt, hogy Szekszárd-megyei jogállás polgármesterét Tárcsa Rezsőnek hívják. Így foglalta össze véleményét a pécsi ítélőtábla döntésével kapcsolatban Ács Rezső Szekszárd Fidesz-KDNP-s polgármestere sajtótájékoztatón. A pécsi ítélőtábla határozata nyomán jogerősen polgármesteré váló Ács Rezső azt mondta, hogy bármilyen eredmény is szülessen a voksolás újbóli megtartására kötelezett 2-es és 8-as választókerületekben. Ő városvezetőként az együttműködésre törekszik majd. A részemről az a fajta kompromisszumkészség mindenféleképpen megvan, bármilyen eredmény születik, amely a város érdekében, a város fejlődése érdekében meg kell, hogy jelenjen és meg kell, hogy valósuljon. Én arra biztatok és arra kérek mindenkit, hogy segítse a város fejlődését és jövőben működését azzal, hogy ebben a két körzetben eljön választani és támogat bennünket. A sajtótájékoztatón Szegedi Attila és Hallgéva, a Fidesz két szekszárdi képviselőjelöltje is részt vett. Utóbbi azt mondta, tiszta megismételt választást szeretne. Horváth István, a Fidesz szekszárdi elnöke, országgyűlési képviselő üdvözölte a pécsi ítélőtábla polgármester választással kapcsolatos döntését, ugyanakkor szerinte elengedhetetlen, hogy Szekszárd fejlődése érdekében a kormánypártok képviselői legyenek többségben a testületben. Mi azt szeretnénk, hogy végre nyugalom és béke legyen Szekszárdon, elkezdődjön a munka, ez az kell, hogy miután a polgármester úr megkapta a kellő felhatalmazást 13-án, egy olyan testület legyen, aki ebben a munkában jól együtt tud dolgozni, mint a polgármesterrel. Nyilván a kormánynak is a támogatását tudja megfelelő szinten élvezni. A megismételt önkormányzati képviselő választást a szekszárdi 2-es és a 8-as választókerületekben november 10-én tartják.